Hello, sziasztok! Itt vagyok Freddy Gaming, és itt van velem Kecske Killer. Pontosabban fordítva, vagy minden. Tehát így mindkettőn itt vagyunk, mindkettőnk gaming csatornájában lényegében. Tehát ez mindkettőnk csatornájára fölkerül. És én meg itt bénázok éppen a hajómmal. Ez az. Jó. Mehetünk? Ja, indíjad. Jó, szóval ez egy World of Warships videó lesz, amiben Kecske Killer már sokkal tapasztaltabb nálam, Ja. de régebben elég sokat játszottunk együtt is. Igen. És mostanában fél évi, meg ehhez hasonló dolgok. Nekem nem volt itt annyi időm játszani, és ezért Yay. meg update-eltem a gépemet Windows 10-re, meg ilyesmi Ja, gyengébb okok miatt. jó. Röviden, aki nem tudná, tehát hogy aki ismeri a csatornámat, az nagy valószínűséggel már látta a előző két videómat, azon is World of Warships videót volt szó, egy anyahajós videó, ugyanezzel a Langley 4-jel és egy Destroyerrel kapcsolatban. Igen, és aki látta, az nagyon ügyes, mert én még nem töltöttem fel. Szóval nekem ez lesz az első videóm a csatornán World of Warships-ről. Majd fedezem a retkesregedet, jó? A cuksi popsidat. Volt egy idő, amikor még Windows 8-ról 10-re akartam update-elni a gépemet, és kb. Úgy játszottunk, hogy én nem láttam semmit a mapon. Ja, igen! Voltam, és a Kecske Killer a anyahajó térképéről mondta, hogy merre felé lőjek, és még úgy is szereztünk pár killt, szóval... Vagy nem egy-két szerezte, de hogy tényleg, tehát bemutatta nekem Freddy képernyő megosztásba Skype-on, tényleg, tehát teljesen fekete volt minden, semmi tenger nem volt, és aki most éppen engem néz, pontosan, tehát így annyival ránéztem, és akkor most a ture, vagy most a ágyújaidat fordítsd balra, s lőj. És itt, tényleg, és ezt szerint irányítottunk, és egy killt is szereztünk vele. Tehát így. Ja. Nagy segítséget nyújtott az anyahajózásod. Na, látod, én profi vagyok benne. Most én nyomatom full speed-del, Kecske Killer meg ott hátul campel a kis... Nyugi, megyek felderítőzni. Tehát ha nem megyek felderítőzni, mert a ellenséges torpedósokat lövünk. Hát azok buszik. Freddykének... A játékom. Jó. Freddykének csak ilyen gagyi... Freddykének csak ilyen gagyi tier 3-ja van, én meg tier 4. Igen. Jó, na. Neked kicsit jobb a géped. Is. De hogyan gép? A repülőgép, vagy mint számítógép? Számítógéped is, meg a hajód. Ja, hát új számítógépem. Jó. Én meg itt a laptoppal nagyon menő vagyok. Tehát aki ért egy picit is a számtechnikához, i7-es 5. generációs HDDR5 8 GB RAM-os számítógépen van. Közben azt a torpedóst azt szedd már le, aki ott campel B-nél. Képzeld el, szedem. Csak közben az enyéimet is szedik, mint a retek. De nagy évből ne zavarjon. Nem zavar. Így 3 torpedós leszedett. 4-et már. Nem is érdekel az ellenségé. Jó, és megöli az egész egységet. Rohadjon meg. Istenem. És nem ölöd meg. Gyökér. És tűz! De jó, hogy pont kinyírtak, mire elkezdtem lőni. Azt meg már nem érjük el. Tök jó, és semmi. Gyerekek. De legalább szarrá. Ott az anyahajó. Én innentől csak azt fogom torpedózni, Hol gyerek. van? Ott van hátul, itt. Itt van, spottolom. Jelölöd a térképen? Ott van. Mi a fene? Várj már, ott. Ott, igen. Jó, itt. megyek. Itt. Rámegyek. Vagy nem, menjél vissza. Úristen, de rég nem. Ott. De előbb lőd már ki ezt a Colbertet, légy szíves. Mit? Colbertet lőjed kifele. Hol van? Anyáját. Ott előtted. Van vele 10.000 HP-ben, meg Ja, 30. az. Azt, Az igen. útba jött volna. Így is úgy is kilövöm.
Léci. Találd. Nem találd. Én meg megpróbálok nem neki menni a hegynek. Tudod, profi vagyok, vagy profi vagyok? Ja, az jó lenne. Az egyébként nem rossz ötlet. Jó, azt a izére rátorpedóztak. Az majd olyan lassan tölt. Hát... és engem lő, mi? Igen, engem lő. Na, hogy engem lő. Lőd le. Megöltem. Léci. Jó, elkezdett lőni, most nem sebez nagyokat, Hogy 300. lő olyan messzire? Na, intézem. Mi? Van tőlem 8 kilométerre, ez nem olyan messze. Csak azért mégis. 3-an lőjük telibe. Na jó, 2-en. Most már csak. Értek már meg ezt a kibaszott köcsögöt. Gyerünk, lövöm. Csak tudod mi ez a probléma? Hogy közben még ott jön egy másik South Carolina. Jó, ez megvan. Meg szerintem ezt a meccset veszítjük is. Na, jövök helpelni. Van benne valami. Mert hogy így kb. Vagyunk 4-en, ők meg Jó, 5-en. meghalt. Koncentrálunk a South Carolinára. Nyugi, megyek rá, ha nem támadják le a torpedósaimat. Forog rá a másik két ágyunk is. Hol van a izé? Citadellája? Torony, izé alatt. Mindig izé alatt van a cita. Találtam, tűz. Meggyújtottam. Tört a türetem. Nem! Gyökér! Shutdown. És még egyet leszedett. Repülőt. Segíts már, légy szíves. Én is lövöm az ő repülőjüket. Jó, most szépen ráfordulnak azok a kicseszett torpedósok, és lelövik. De nem fognak odaérni. Nagyon lövöm ezt a izét, de tűz van. Jó, az meg vagy most az te lövöd, én lövöm, meg ők... Ez Aha. megöl. Most kap 4 torpedót telibe, vagy aha, Jó. 3-at. Tessék, 12 000-et levittem. Most nem tudok többet. Most már dögölhetne, mert én égek miatta. De és azt nem... És lelőtte a fighterjeimet, hogy közben még te is lőttél. Az úgy waterfuck. Lőd már le. Na, meghalt. Megöltem. Neki mentem a hegynek, Én annyira még nem. mindig égek. Nem jó. Meghút? Segíts, jönnek rám a bombázók. Hát jó, hát nekem még nincsenek fighterjeim. Ja, hát az jó. Lassíts le. Akkor megpróbálom intézni. De nem rád jön. Nem, hanem. Ja, megy a másikra. Ha azért, mert azt mondja, hogy benned... Azért, mert azt mondja, hogy benned nincs eléggé Egyik sok leszedtem, HP. vagy kettőt. Azért, mert azt mondja, hogy nincs benned eléggé sok HP, azt nem lőtt téged. Hol az anyahajójuk? Nem tudom. Azt mondja, hogy nem tudom, rohadtul nem tudom. Megyek De arra, most arra. a ellenség spottolt engem. Ja, a másikat lövi, másik Oda jó, szavkaronát. most jönnek rám a repcsik. Az meg egyet bekapott. Nem is jön De rád egy lövöm se. őket. Gyerünk. Jó, kapták eléggé. Megnézem merre megy vissza, és akkor utána megyek. Vagy csak rám fordul. Én követem vele. Torpedósaim most szállnak, és egyből megyek a anyahajóra. Tehát, hogy csomó félteti. De valahol itt lesz a szigeteknél. Tehát így, Ezt még nyerhetjük. a sziget, hát még megnyerhetjük. Ez jó. Aha, figyelj! Meg! Mi van? Na igen, tudod ki van itt? Egy destroyer van telibe mellettem. Itt telibe. Mi ez a fuck you Ákos? Csak egy hit. Léci, egy hit legyen. Egy kis eszet hit, és megölöm. Meghalt-e? Nem haltam meg, csak killezek egyet. Hehe. Kell help? Nem, mert killeztem. Szép. Én akkor megyek erre a... Mi ez? Figyelj! Megyek Itt a South Carolina. azt lőjed, azt lőjed. Azt lőjed, mint a veszett. Most van benne a range-embe, viszont én is neki. Az engem nem érdekel, engem fog lőni. Benned van 3000 HP, vagy meg 31 000 HP. Ó, nem találtam el. Igen, az a baj, én itt szarul állok. Nyomtam a regent. Maradjál életben, mindjárt küldöm a torpedósaimat. Nem lenne rossz. Most szállnak csak föl, sorry, idő.
Az meg nem tudom, hogy látnak-e. Elkezdett téged lőni? Látom, már eddig is kaptam tőle. De pontatlanul. Jó, az nem talált. Ja, a másik az meg ilyen lusta átbelni. Köbö. Nem már! Nem tudom eltalálni. Mindjárt dög lesz. Most nem azért mondom, hogy most Ó, bekaptam egyet. gyök vagyok veled, de komolyan mondom, mindjárt dög lesz. Tudom. Sajnos. Jönnek rám a torpedósok. Vadászaid vannak? Aha, masztadik őt. Az jó lenne. Nem szeretnék hátba kérni egy-két lövést ilyen torpedós izétől. Na, gyerünk, kapjad! Jó, kapta a tűz, meggyújtottam. Jó, én meg most fordulnak rá a torpedósaim. Láttam, de jönnek az enemy fighterek. Jaj, bocsika! Elkezdett lőni meg egy 4 hitet be. Találod? 3 torpedó. Tessék. Mi? Egy se találta el? Tőlem? Csongorka, Ja, szerinted... Nem. Nem, jó. Szerinted miért ment le hirtelen a HP ilyen picire? Én tévedtem. Na. És megölöm én tűzzel. Nem, megkaptam, mert kiukasztottam. Há! A nénikéd. Na már csak az anyahajójuk kemper. Van még 3 torpedósom. Megyek, foglalok. Másik haverunk meg megy arra. Van egy darab anyahajó. Ez egy tök jó csata, komolyan mondom, gyerekek. Ezt 21-et. szépen visszahoztuk. Amúgy igen? 5v3-ból. Ja. Amúgy te nagyon szépen felregenáltad magadat, így Ja, 2000-ről. utolsó pillanatban nyomtam be a regent, amikor még égtem. Jó, megyek azon. Jobbról jönnek bombázók. Jó, torpedó, amúgy nem bombázok, hanem torpedósok. Mert nem ugyanez a kettő, mert lesznek majd bombások is. Abból már csak 2 él. Ott van hátul amúgy. Hol én nem látom. Most mutatta előbb a minimap. Jobb vagy bal hátul? Bal. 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 Hát akkor én inkább foglalom a bázist. Most Szerintem, az messze van. hát én most amiatt megyek oda a torpedó, ugye izé, mert anyahajó. Jó, fighterök mennek felderíteni. A torpedósai még csak mennek Most utána. tudnád fighterekkel nézni, hogy hol az anyahajó? Ha, mindjárt scoutolom. Amúgy pontügyileg, így killügyileg és minden ügyileg vezetünk. Ja, nekem 6 gyújtás van, 27 találat, 1 törés, 2 repülő. De majd a izét, majd nézd meg a damage-et. Aha, ott van, ennyi. Ott van? Ott van. Ez jobb, de ez nem bal sarok, ez jobb sarok. Ja, sorry. Akkor elnéztem. És jön Oké, befele. megyek rá. És jön befele, és nem tudja, hogy ti Jó, jöttök. Orsi nem menekül. De nem tudja, tudod? Az benne a probléma, hogy nem tudja. Ja, nem tudja. Nem, szerintem nem tudja, és most tesz mér rá, hogy közben te is ott vagy, meg a másik is. Na, mindjárt, most beértem. Ez vagy nem tudja, vagy ez most eljátsza a... Aha, Vagy elkezd lassulni. Elkezdett Vagy lassulni. minket hoz csapdába. Miért hozna csapdába? Nem tudom. Csak fighterjei vannak, meg izéjei, nem tud ezt csapdába. Nem tudom, én orral megyek neki. Elkezd ezt lassítani. Szerintem hamarosan elkezd tolatni. Ma már foglalom is közbe. Na, találjuk el? Nem találta el. Ej. Nem, jön be! Meg akarja törni a foglalást. Jó, hát az engem most nagy évből nem érdekel, mert egy 3 hitet bekapom, így 10-valahány ezer lesz köbe neki. Nyomtam neki 2 hitet. Figyelj mennyi megy le. Nem 3, 2, nem baj. Szép. Én meg becsornám. Ne már, be fogja De csorni. kiukasztottam, és megkapom. Ne már, de... Nem, becsorta. Vedd meg. Ő Akkor... becsorta. Ha, becsorta, mert mégis kapott. Az egy jó Jó, meccs jó. volt. Team score első. Mennyi demis... Menjünk még egyet? Ó, mennyi demis toltál? Én? Nem is. Menj azt, hogy detail report. Hát én majdnem 60 000, ami az elég jó. Damage.
Ott van, hogy armor piercing, damage. Ez nagyon jó. 2006, nem, 26.600. Nekem meg 52.000 torpedó és 6.000 A torpedó. floating. Úgy jó. Hát látszik, én tudok. Meg teamben is első lettem. Megyünk még egyet? Ebbe a vidibe, vagy az már következő? Az már nem tudom. Kövi. Kövi? Az kövi lesz szerintem. Nagy valószínűséggel, de nem tudom. Szerintem az a kövi. Akkor... Sziasztok! Mi búcsúzunk is. Igen. Sziasztok! Sziasztok! Ready voltam. Én meg Kecske Killer. Csá! Sziasztok!